Videó felvételt készítek, erről a rendkívül komoly Sharp RP 1288 direkt drifthajtású, teljesen full automata lemezjátszóról. Itt van a direkt drift full automatic turntable RP 1288. A fordulatszám kiválasztásokat is mutatja a 3345. A pitch control szabályzó potméter 100%-os. Nem nagyon volt tekergetve szerencsére, és most is úgy működik, mint a vadonatúj korában. Szóval tökéletesen be lehet állítani a fordulatot. Elindítok egy lejátszást. A karta készülék ráhelyezi a lemezre. 100%-ba tudja, mi a dolga. Állítólag ez volt a legjobb anti-skating beállítási mód. Itt totálisan be van állítva most a karnak, illetve a tűnek a barázdába való előrehaladása. Itt nem szabad semmit állítani, egyedül a súlyt lehet állítani különböző tűkhöz. Halkítok rajt, mert az ismert zenei anyag, az védett zenei anyag tartalom is, és nehogy letörölje a YouTube ezáltal a videót. Nézzük a stroboszkópot. Lehet látni, hogy 100%-ban az a felső sor az áll. Az alsó sort, amelyik szép lassan megy, azt nem kell nézni. Most elállítom. Most már lassabban megy. Megállítom. Most gyorsítom. Lehet látni, hogy tökéletesen működik. Tényleg 100%-os a potméterre, most be van állítva. A tű, ami benne van, az is újszerű, teljesen gyönyörű szép hangja van. A magas, mély hangokat, mindent szépen visszaad. A plexitető állapota az hát bevállalható, én szerintem 100%-ba. Ilyen. Nagy felbontású képekkel is még illusztrálni fogom. RCA csatlakozóval van felszerelve, a gyári csatlakozója egy DIN 5-ös volt, de már fém RCA dugók vannak rajta, úgyhogy könnyedén be lehet csatlakoztatni bármilyen erősítőbe. Csoda szép kivitel. A feliratok nincsenek megkopva sehol. Jó állapotúnak mondható összességében. Pici szösz van rajta, de már le is szedtem róla. Hát köszönöm szépen, hogy megtekintetted róla készült videófelvételem. A karfelfüggesztés, a súlybeállítás, minden tökéletes. Kérlek, tekints meg róla készült nagy felbontású képeimet is. További szép napot kívánok!